Azt hiszed, a Gladiátor csak egy film a becsületről, a vérről és a római dicsőségről, gondold át újra, ezen epikus és ádász csaták mögött tragédiával. Teli igaz történetek rejlenek, olyan történetek, amelyek sok sztár kiközösítéséhez vezettek. Vannak, akik karrierjüket a forgatáson elszenvedett. Sérülések tették tönkre, mások hirtelen meghaltak, miközben még a reflektorfényben voltak, és megint mások évtizedekig csendben küzdöttek a betegséggel. Ma az ő igaz történeteiket fogjuk elmesélni és tisztelegni az örökségük előtt, amit maguk után hagytak. Russell Crowe, Maximus Decimus. Meridius szerepében 36 évesen Russell Crowe alakította Maximus Decimus Meridiust a Gladiátorban 2000, amely szerep megszilárdította státuszát, mint a modern mozi élő legendája. Hideg, átható tekintetével és tüzes dühével Crowe halhatatlan ikonná tette a római hadvezért. A film Oscar-díjat nyert a legjobb férfi főszereplőnek, de az aranyszobor után az élete darabokra hullott. Russell Crowe 1964. Április 7-én született az új-zélandi Wellingtonban, egy filmiparhoz kötődő családban. A Gladiátor után látványos hírneve hatalmas nyomással járt, ami miatt többször is elvesztette a türelmét. 2005-ben sokkolta a világot azzal, hogy telefont dobott egy New York-i szálloda recepciósának, letartóztatták és nyilvános bocsánatkérésre kényszerítették Hollywood elismerését, azonban visszanyerte az Egy csodálatos elme 2001 és a Hamupipőke történet 2005 című filmekkel, amelyek további Oscar jelöléseket hoztak neki. A csillogás és a címlapok mögött azonban egy megviselt, a tökéletesség megszállottja és a média figyelmének középpontjába került férfi állt. Házassága Danielle Spencer énekesnővel 1989-ben kezdődött és tökéletesnek tűnt, amikor 2003-ban összeházasodtak, és 2 gyermekük született. A zsúfolt forgatási ütemterv, a hűtlenségről szóló pletykák és a hangulat ingadozások azonban fokozatosan szétválasztották őket. Miután évekig próbálták megmenteni a kapcsolatukat. 2018-ban elváltak. Crowe-et egy betöltetlen űrt hagyva maga után, depressziós lett, hízott forgatás közben, sérüléseket szenvedett, és ritkán jelent meg nyilvánosan. 2025-ben 61 éves korában Russell Crowe az ausztráliai Új-Dél-Walesben élt. Most kevesebbet játszik, idejét a zenének szenteli, és a South Sydney Rabbitohs rögbi csapat menedzsere, egy apró örömforrás, amelyet a hírnév egykor megfosztott tőle. Nettó vagyonát $120 millió becsülik, vagyonához pedig mezőgazdasági területek, ingatlanok és luxusautók gyűjteménye tartozik. Oliver Reed Antonius. Proximo szerepében. Oliver Reed 61 éves volt, amikor szerepelt a Gladiátor 2000 című filmben, amelyben Antonius Proximót, egy szigorú, de kedves öreg mestert alakította ki rabszolgasorba. Taszított gladiátorokat képez ki harcra. Ez volt az utolsó szerepe, és egyben a végső búcsúja. Hirtelen halála után a filmesek kénytelenek voltak számítógépes grafikával befejezni a fennmaradó jeleneteket, hogy még egyszer utoljára megőrizzék a képét a képernyőn. Oliver Reed 1938. február 13-án született Londonban, Angliában egy hosszú filmes hagyományokkal rendelkező családban. A Gladiátor előtt a brit mozi egyik ikonja volt, olyan filmeknek köszönhetően, mint a Fogságban 1966, és az Oliver 1968 utóbbiért BAFTA-díjra is jelölték. De ezt a csúcspontot követően az élete káoszba fulladt éjszakáit italozás, bárverekedések és tévés botrányok töltötték ki. A súlyos alkoholizmus tönkretette egészségét és karrierjét, az évtizedek alatt felhalmozott vagyon pedig eltűnt az ital és az elszigeteltség miatt. 3 házasság, számtalan gyermek, számtalan kapcsolat, és senki sem tudta megállítani. Akik szerették, azt mondták, hogy Oliver Reed valóban a filmre született. Élete vége felé harmadik feleségével, Josephine Burgedgel Írországban élt és megpróbált leszokni az ivásról és békére lelni. De a kár túl nyilvánvaló volt. Mája és szíve leállt és gyakran összeesett a kimerültségtől.
A Gladiátor máltai forgatása során egy katasztrofális alkoholos éjszaka mindenébe került Oliver Reed. 1999. május 2-án 61 éves korában szívrohamban hunyt el temetését. Churchtown faluban tartották, ahol élete utolsó éveit töltötte. Halálakor nettó vagyonát $5 millió becsülték, beleértve írországi otthonát és néhány egyéb személyes tárgyát is. Ezzel lezárult a tehetséges, de problémás művész életének utolsó fejezete. Joaquin Phoenix Commodus szerepében Joaquin Phoenix 26 évesen alakította Commodus császárt a Gladiátorban egy olyan szerepben, amely megrázta és meghatotta a közönséget. Az őrület, a magány és a hatalomvágy ábrázolása a karaktert a romlottság és a szenvedés megindító szimbólumává tette. A szerep meghozta Phoenix első Oscar jelölését, és egy hosszú belső vívódást indított el a hírnév és elméje sötét bugyrai között Joaquin Rafael. Phoenix 1974. október 28-án született a Puerto Ricói San Juanban utazó művészek családjában. A Gladiátor sikere után olyan filmekkel folytatta tehetségét, mint a Walk the Line, 2005 és a Joker 2019, amelyekért elnyerte a legjobb férfi főszereplőnek járó Oscar-díjat, de az út nem volt könnyű. Mély érzelmi traumán kellett túllépnie, miután testvére, River Phoenix 1993-ban túladagolásban meghalt. A tragédia depresszióba, alkoholizmusba és évekig tartó pszichiátriai kezelésbe taszította Joaquint. Az olyan szerepek, mint a Commodus és a Joker segítettek neki megbirkózni a gyásszal, de egyben még nagyobb érzelmi zűrzavarba is taszították. Joaquin Phoenix soha nem nősült meg, de 2016 óta komoly kapcsolatban él Rooney Mara színésznővel. 2 gyermekük van, River, aki 2020-ban született, és Sparrow, akinek a születése várhatóan 2024-ben várható. Bár mindketten a filmiparban dolgoznak, Phoenix elismeri, hogy a hírnév és a karrierjük nyomása néha megterheli a kapcsolatukat. 2025-ben 51 évesen Joaquin Phoenix a Hollywood Hillsben él, független projekteknek szenteli magát, mint például az állatjogi mozgalomnak számító Eddington 2025, és ritkán jelenik meg nyilvánosan. Nettó vagyonát $80 millió becsülik, hagyatékában pedig egy kaliforniai kastély és egy luxusautó gyűjtemény is található. 2000-ben 70 éves korában Richard Harris játszotta Marcus Aureliust, a bölcs, jóindulatú, de tragikus császárt a Gladiátor című filmben. Alakítása megadta az érzelmi alaphangot az árulásról és becsületről szóló történethez, megindítva a közönséget az egykor hatalmas király törékenységével. Kevesen számítottak rá, hogy ez lesz legendás karrierjének egyik utolsó fellépése. Richard Harris 1930. október 1-én született az írországi Limerickben. Az 1960-as években vált híressé olyan filmjeivel, mint a This Sporting Life és a Camelot, amelyekért Oscar jelölést kapott, és elnyerte a legjobb férfi főszereplőnek járó díjat Cannesban. A Gladiátor után azonban egészségi állapota gyorsan romlott, miután 2002-ben Hodgkin-limfómát diagnosztizáltak nála. A fájdalmak ellenére Harris bátran befejezte az első 2 Harry Potter filmet Dumbledore, professzorként melegséget és bölcsességet hozva nézők millióinak. Magánélete viharos volt. 2 kudarcba fulladt házassága és 3 gyermekével való feszült kapcsolata beárnyékolta alkoholizmusát és hosszú távolléteit. Másik fia, Jared Harris, aki ma már elismert színész, azt mondta, hogy apja egyszerre volt hős és trauma. Az évekig tartó alkohol- és kokainfüggőség legyengítette a szervezetét, felgyorsítva a rák terjedését. Még a halál közelettével is viccelődött. Az alkohol megöl, de boldogan fogok meghalni. Richard Harris 2002. október 25-én hunyt el Londonban 72 éves korában. Az írországi Tipperary megyei Holy Cross apátságban van eltemetve. A Harry Potter és a Titkok kamrája című film mindössze 3 héttel később jelent meg végső búcsúként a világ minden tájáról érkező közönségtől. Halálakor nettó vagyonát $20 millió becsülték, beleértve egy bahamai kastélyt és egy ritka klasszikus autókból álló gyűjteményt.
Connie Nielsen Lucilla szerepében. Connie Nielsen 35 éves volt, amikor Lucillát alakította a Gladiátor című filmben, egy nőt, akit a szerelem, a hatalom és a félelem vív. Gyengéd és intenzív előadásmódja mély benyomást tett a közönségre. Connie jelenléte felüdülés volt, Hollywood szívében északi szépséggel és egy olyan nő mély nyugalmával, aki elvesztette a hitét a körülötte lévő világban. Connie 1965. július 3-án született a dániai Frederikshavnban, és egy egyszerű munkás családban nőtt fel. A Gladiátor után szembesült azzal a kihívással, hogy egyensúlyt teremtsen karrierje és egyedülálló anyai élete között, gyakran kimerültséggel küzdve. Azonban Hippolyta királynőként bizonyította rátermettségét a Wonder Woman 2017 és a Wonder Woman 1984-2020 filmekben, ahol királyi szépségéért és rendkívüli érzelmi mélységéért dicséretet kapott karrierje. Hollywoodra és Európára is kiterjedt, ahol a Brodera 2004 című filmért elnyerte a legjobb női főszereplő díját a San Sebastiani Filmfesztiválon. 10 éves kapcsolata a Metallica dobosával. Lars Ulrich Hall felkeltette az európai bulvárlapok figyelmét. Volt egy fiúk, mielőtt 2012-ben szakítottak a zenei ütemterv ütközései miatt. Van egy másik gyermeke is egy korábbi kapcsolatából, és bár teljes mértékben az anyaságnak szentelte magát, nyíltan beszélt a gyermekneveléssel gyakran járó magányról. Connie Nielsen 2025-ben lesz 60 éves, és folytatja filmes karrierjét. Újra eljátsza Lucille szerepét a Gladiátor 2-ben. 2024 ezzel 2 évtized után véget vetve pályafutásának. A színészeten kívül idejét Dánia és Los Angeles között osztja meg, gyermekeit neveli, és jótékonysági munkának szenteli magát. Nettó vagyonát $8 millió becsülik, amely magában foglal egy dániai tengerparti házat és egy luxus autókból álló magángyűjteményt. David Hemmings Cassio szerepében 2000-ben 59 évesen David Hemmings játszotta Cassiót a Gladiátor című filmben, a császár hűséges testőrét és a római birodalom korruptságának és dekadenciájának néma tanúját, szigorú arckifejezésével és unott tekintetével. Hemmings váratlan mélységet vitt a látszólag jelentéktelen karakterbe, felidézve a csúcspontját, a nagyítás. 1966 című filmben, amely a londoni swinger élet ikonjává tette. De amikor a stúdió fényei kialudtak a magány és a betegség miatt, az igazi élete darabokra hullott. David Hemmings 1941. november 18-an született az angliai Guildfordban, gyermekopera énekesként kezdte pályafutását, mielőtt nemzetközi hírnevet szerzett volna a Blow Up című film operatőreként. A hírnév azonban fényűzést, ivást, dohányzást és kicsapongó életmódot hozott magával, ami negatívan befolyásolta egészségét. Kár 3-as. Rendkívüli úriemberek ligája című filmmel próbálta újjáépíteni hírnevét, de addigra már szívproblémákkal küzdött. 3 házasság, több gyermek és számtalan házasságon kívüli viszony káoszba sodorta a magánéletét. Akik ismerték, azt mondták, hogy szerette a nőket, de mindenek felett a szabadságot értékelte. A magány állandó társa lett idősebb éveiben családja. Később arról számolt be, hogy filmlegenda státusza ellenére David rendkívül törékeny volt, és a feledéstől való félelem gyötörte. Az évekig tartó egészségtelen szokások és a súlyosbodó szívbetegség miatt összeesett a forgatáson, még a forgatás alatt. David Hemmings 2003. december 3-án 62 éves korában szívrohamban halt meg. Bukarestben, Romániában temetését a Vilcsiri Szent Péter templomban tartották. Halálakor nettó vagyonát $10 millió becsülték, amely magában foglalta az angliai ingatlanokat és egy ritka klasszikus autó gyűjteményét. Ralph Muller Hagen szerepében. A 41 éves Ralph Muller alakítja Hagent, egy impozáns, jószívű harcost, aki Maximus oldalán harcol a Gladiátor Adáz arénáiban. A szerepnek köszönhetően a világ minden táján a 195 cm magas német színészre acélos és hűséges alakként emlékeznek, acélos mégis testvéri gyengétségű alakként.
De miután a közfigyelem alább hagyott, Muller valós élete ugyanolyan kihívásokkal telinek bizonyult, mint a képernyőn mutatott küzdelmei. Rudolf Muller 1959. január 12-én született a németországi Recklinghausenben. Mielőtt elkezdte filmes karrierjét, országos testépítő bajnok volt és részt vett az 1988 Mr. Olympián. A Gladiátor után Muller folytatta hollywoodi karrierjét olyan filmekkel, mint a Skorpió király 2002 és a Nyomozó 2007, és felismerhető alakjává vált az akciófilmek műfajában Annette-tel kötött házassága, akivel több mint 20 évig voltak házasok. 2013-ban ért véget a munka és az állandó utazások nyomása miatt. 3 gyermek, Laura, Jacqueline és Leon. Egyedülálló szülőjeként Muller megtanulta ötvözni a fegyelmet a gyengétséggel apaként és anyaként egyaránt. Személyes küzdelmei ellenére lenyűgöző testalkatot tart fenn, naponta edz és kampányol a férfiak egészségének és jólétének előmozdításáért. 2025-ben Ralph Muller 66 éves Los Angelesben él, rendszeresen utazik Németországba, hogy programokat vezessen és filmeseményeken vegyen részt, nem csak erejéért, hanem kedvességéért is. Csodálják, mivel sok fiatal sportolónak segített megtalálni az útját az életben. Nettó vagyonát $4 millió becsülik, beleértve kaliforniai otthonát és sportkocsi gyűjteményét. John Shrapnel, Gaius szenátor szerepében. Az 58 éves John Shrapnel Gaius szenátort, Gracchus hűséges barátját és a Gladiátor 2000 című film politikai intrikáiban a lelkiismeret egyik kevés hangját alakítja. Parancsnoki jelenléte és jellegzetes hangja maradandó benyomást tett a közönségre. A hollywoodi reflektorfénytől távol, Shrapnel élete egyik legnehezebb fejezetébe kezdett. John Morley Shrapnel 1942. április 27-én született az angliai Birminghamben, Norman Shrapnel újságíró fiaként. A Gladiátor előtt már szilárd hírnevet szerzett magának a 101 kiskutya 1996 és a Notting Hill 1999 című filmekben betöltött szerepeivel, később pedig a Trója 2004 című filmben játszott Brad Pitt oldalán. 2017-ben azonban prostatarákot diagnosztizáltak nála. Ez a küzdelem meghatározta utolsó éveit, hanyatló egészségi állapota ellenére Shrapnel továbbra is kisebb televíziós szerepekben szerepelt, megőrizve méltóságát és professzionalizmusát, amíg teste cserben nem hagyta. Magánéletét szeretet és bánat töltötte be, feleségül vette Frances Bartlett, a legendás színésznő Deborah Kerr lányát, és 3 gyermekük született, akik közül 2 a nyomdokaiba lépett. Amikor megbetegedett, családja ott volt, hogy vigasztalja, még akkor is, amikor a rák lassan felemésztette az erejét. John Shrapnel 2020. február 14-én 77 éves korában hunyt el az angliai Suffolkban 3 évig tartó rákkal vívott küzdelem után, vagyonát halálakor $3 millió becsülték, beleértve londoni otthonát és számos személyes tárgyát. A nagy közönség számára John Shrapnel több volt, mint pusztán egy mellékszereplő. A Gladiátorban a brit bájta rugalmasságot és az emberséget testesítette meg még utolsó pillanataiban is. Jimon Hounsou Juba szerepében. Jimon Hounsou 36 éves volt, amikor a Gladiátor című filmben Jubát, Maximus hűséges barátját alakította, aki a fogság fájdalmával és a szabadság utáni vágyakozással küzdött. Megható alakítása nem csak a világ közönségét érintette meg, hanem Hollywood kapuit is. Megnyitotta egy olyan férfi előtt, aki túlélte Afrika megpróbáltatásait és szegénységét. A büszke harcos képéből Jimon méltósággal és csendes erővel lépett a való életbe. Jimon Gaston Hounsou 1964. április 24-én született a benini Cotonouban, 13 éves korában elhagyta hazáját és Franciaországba költözött, ahol az utcán élt és gyakran aludt. Lyon parkjainak padjain Thierry Mugler divattervező fedezte fel Hounsou a kifutóról Spielberg Amistad 1997 című filmjére költözött, majd nem sokkal később a Gladiátor tette nemzetközi sztárrá.
A hírnév mögött azonban mély érzelmi sebek, rasszizmussal kapcsolatos tapasztalatok, korlátozott lehetőségek és karrierje első éveiben elszenvedett anyagi nehézségek álltak. 2007-ben Jimon találkozott és beleszeretett Kimora, Lee Simmons szupermodellbe. A pár hagyományos eljegyzési ceremóniát tartott Beninben. A látszólag tökéletes szerelmi történet azonban 2012-ben véget ért a konfliktusok és a hírnév nyomása miatt. Született egy fiúk, Kenzo Lee, és egy fájdalmas felügyeleti csata kétségbeesésbe kergette Hounsou-t. Később bevallotta, a válás miatt újra árvának éreztem magam. Újra hajléktalan. 2025-ben Jimon Hounsou 61 éves, Kaliforniában él, idejét fia nevelése és afrikai gyermekeknek szóló jótékonysági programok támogatása között osztja meg. Továbbra is szerepel a Gladiator 2 2024 című filmben, amely tisztelgés Juba szerepe előtt nettó vagyonát $12 millió becsülik, amely Los Angeles-i otthonából és luxusautó gyűjteményéből áll. Derek Jacobi Gracchus szenátor szerepében. Derek Jacobi 62 éves volt, amikor a Gladiator című filmben Gracchus szenátort alakította, aki az értelmet, a hűséget és a bölcsességet testesítette meg egy árulással teli világban. Mély, határozott hangja és nyugodt viselkedése erkölcsi iránytűvé tette őt a hatalom és a korrupció viharos időszakában, de a nyugodt külső mögött küzdelem és csendes bátorság rejlik. Sir Derek George Jacobi 1938. október 22-én született. Az angliai Leytonstone-ban színházi pályafutását Laurence Olivier keze alatt kezdte, és hamarosan a Nemzeti Színház legendájává vált. A Gladiátor után azonban Jacobi hatalmas nyomás alá került, amikor felvállalta melegségét. A diszkrimináció és az elutasítás ellenére sem adta fel. És olyan filmekben ragyogott, mint a Vicious 2013-2016 és a Corona 2019, amelyekért Emmy-díjra jelölték. Karrierje a bátorság és az integritás szimbólumává tette, olyan művészé, aki az igazságot a kényelem elé helyezi bármi áron. Karrierje mellett Jacobi tartós szerelmet is talált. Richard Clifford rendezőben 1979-ben találkoztak, évtizedekig tartó előítéleteket győztek le, és 2006-ban hivatalosan összeházasodtak röviddel. Azután, hogy az azonos neműek házasságát legalizálták az Egyesült Királyságban, Jacobi egyszer azt mondta: a szerelmem nem azért létezik, mert elfogadható, hanem azért létezik, mert helyes. Idős. Korában is megőrizte józan eszét, naponta olvasott forgatókönyveket, és továbbra is együttműködött Clifforddal kisebb színpadi produkciókban. 2025-ben Derek Jacobi 87 éves lesz, és feleségével Londonban, West Hampsteadben fog élni. Bár ritkán jelenik meg nyilvánosan, a művészeti világban a modern Shakespeare-i dráma mestereként tisztelik, nettó vagyonát $5 millió becsülik, beleértve angliai történelmi otthonát és egy klasszikus autógyűjteményt.